Na most. Én vagyok Noel, ő itt barátom Sanyi, a kutyával. Na igen. És be akarunk mutatni Peonza trükköket. Itt van az ördög. Az első trükk a hétalvó. Nézzék, sasoljátok a trükkét. Ennyi. Most itt a barátom. Tessék. Köszönöm, megfognád a kutyát? Utána megmutatjuk a jó trükkünket, jó? Azt a jó trükkünket. Innen jön a rakéta. Ott a rakéta. Noel jön a bumeránggal. Igen. Na, várjatok. Hülye szúnyogot tudjátok. Jönnek a szarfényre. Na. Na, így. Na, jöhet a bumeráng. Na, egyszer. Na, igen. Így. Ennyi az egész. Ebből kifolyólag a saját trükk. Ez. Most jön Sanyi. Sanyikám. Még mielőtt elkezdenénk, megmutatom a ördögöt. A ördög. Én már megmutattam. Tehát tök mindegy. Most jön, kedves nézőink, Gyere. a kötéltánc. Az mi? Már mutattam. Megcsináljuk. Na. Most jön Noel. Fogjuk. Na igen. Most jön ami? A kobra. Azt a szar. Nem, csináld a lapát. Lapát az nem, az könnyű. Várjál, megmutatom még egyszer. Bumeráng, leengedjük, pó, és turmix. És én jövök. És ő jön. Sasoljátok a trükkjeimet. És az ő trükkjei. Kilőjük. Kétalvottuk el. Megállítjuk. Csinálunk egy ilyen keresztet. Na, és most én jövök. Most jön Noel barát. Én jövök a És teleporttal. bemutatnám. Mi is a neve? Macit. Macit. Na, Cuki német juhász. kifeküdve. Jó, kis segget, hát egy kapolja. Igen. Na, így. Megcsináljuk a teleportot. Sasoljátok a trükkjeimet. Megfogjuk, és elteleportál. És alig. És ez nem sikerült, hogy jó. Gyere, Bonci. Na, itt van. Én most Sasoljátok megmutatom a trükkjeinket. vasútot. Vasutat. Vasút. Tegnap este pizzát ettem. És innivalót ittam. Csak hülyéskedek. Na, jön a vasút. Vajon hová megy? Úgy látom a homokba. A romokba. Bocsánat, megmutatom újra. Na, ez szép volt. Még jó, hogy. Hát a kutya. Sasoljátok. Ő nyerte meg az első kutya világnapját. Na, következik a vasút. Kilövitek. Kilövitek. Peonzát. Csinálunk egy ilyent. Szépen megfogjuk, és kijött alóla. Szar. Megfogjuk. És fölemeljük.
Jó, kész van. Noel barátunk jön.